Mit talált ez a baba? Mit talált ez a baba? Hát ezen el lehet mozizni, igaz? Ezen el lehet mozizni. Híha, híha. Tegyen bele anya bogarakat neked? Egy kis egeret? Igen. Motorozol? Maxi! Maxi! Kukucs! Kukucs! Csibe! Halló! Jaj, de szép! Jaj, de szép! Jaj, de nagyon szép! Mit talált ez a baba? Mit talált ez a baba? Kukucs! Nem mászol tovább? Nem esel bele, ez üveg. Rá lehet csücsülni. Bizony, rámászhatsz nyugodtan. Mit csinálsz? Tornázol? Nézzük oldalról, hogy tornázol. Hát hello! Hát hello, hello! Jaj, de nagy fiú valaki. Ez micsoda? Kuc, kuc, kuc. Kuc, kuc, kuc. Hoppá, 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 hoppá. Hoppá, hoppá. Igen, ez a csípő mozgás, ez nagyon megy. Mit találtál ott? Mit talált ott az a nagy fiú? Pápá! Pápá! Brüm, brüm, brüm. Még nem búcsúzunk el? Hello! Hát szia! Szia, Mia! Szia, te nagy fiú! Ja, vissza a sarokba? Vissza a játék sarokba? Anya meg itt kúszik, mászik a földön. Igen. Pápá!